Rejtélyes Egyiptom. A piramisok tájolása a csillagok segítségével. A piramisok csillagászati pontossággal megtervezett művek. A gízai nagypiramis például annyira pontosan van tájolva, hogy az oldalai mindössze néhány évperc eltéréssel mutatnak az égtájak felé. Ez olyan pontosság, amit még ma is nehéz lenne elérni egyszerű eszközökkel. Felmerül a kérdés, hogyan voltak erre képesek több mint 4000 évvel ezelőtt? A kutatók szerint az egyiptomiak a csillagok segítségével tájolták be az építkezéseket. A legvalószínűbb, hogy a sarkcsillag elődjét, a Thuban nevű csillagot figyelték meg, amely Krisztus előtt 2600 körül a Föld tengelyének irányába esett. Éjszakánként 2 csillagot, a nagymedve és a kismedve csillagkép egy-egy tagját figyelték, és amikor azok egy függőleges vonalba kerültek, akkor jelölték ki az északi irányt. Ez alapján állították be a piramisokat, hogy tökéletesen illeszkedjenek a csillagos éghez. Egy másik elmélet szerint a piramisokat bizonyos csillagképekhez is igazították. A 3 gízai piramis elhelyezkedése például hasonlít az Orion övének 3 csillagához. Az egyiptomiak Ozirisszel, a túlvilág istenével azonosították az Oriont, ezért a fáraó sírját úgy tervezték, hogy lelke a halála után felszállhasson az isten csillagai közé. A csillagok tehát fontos szerepet játszottak a vallásban és az építészetben. A piramisok elhelyezése az isteni rendet tükrözte, azt a hitet, hogy a földi világ a menny másolata. Amikor ma a piramisokat nézzük, megfigyelő állomások is, amely a csillagokkal beszélt. Az egyiptomiak ezzel akarták biztosítani, hogy a fáraó lelke örökre az égbe emelkedjen és a csillagok között éljen tovább.